Báró, megmutatjuk tegnap, mit tanultunk? Amikor egy kutyus szomorú és lehajtja a két lába közé a fejét, akkor nagyon bánatosan tud kinézni, úgyhogy azt találtam ki, hogy ezt tanítjuk meg neki. Arra vezényszóra, hogy szomorú. Oké? Marad, egyelőre marad. Nem olyan egyszerű ám itt kezelni egyedül a videót. Oké. Fekszik. Úgy van. És már szomorú, még nem is mondtam. Ül vissza, gyerünk gyorsan föl. Ül. Okos. Fekszik. Figyel. Báró. Szomorú. Úgy van. Okos. Jó, figyelj, még egyszer. Baba, figyel. Itt a kezem. Hol a kezem? Itt a kezem. Figyel. Szomorú. Okos. Jó kutya. Figyel. Ül föl. Ül. Okos. Ül. A másik dolog megbeszéltük, hogy pacsit, hogy adunk, csak jobb mancsal. Úgy van. Tehát, ül, úgy, figyel, pacsit, úgy van, csak jobb mancs, okos. Jó, figyel, pacsit, úgy van, okos. Jól van. Fekszik le, úgy, alszik, nem, Báró, alszik, úgy alszik, nagyon alszik, nem mozdul, úgy van, hopp, okos, figyel, Báró, figyel, szomorú, okos, jó kutya, figyel, szomorú, úgy van, okos kutya. És alszik. Marad, nagyon alszik a báró. Úgy van, okos. Jó van. Gyerünk, ül. Úgy, ül. Jó kutya. És végén, pacsi. Úgy van, okos kutya.